mindig is tudni akartam, hogy amikor kimegyek a kertbe, mindig kérdezkedik ugye ki a kertbe a kutyám, Mona. És mindig, amikor kinyitom neki az ajtót, leghátra szalad, és tudni akarom, hogy miért. Derítsük ki. Szóval, haló lányok és srácok, ebben a mai videóban ez egy videó sorozat lesz, amiben ki fogjuk deríteni, hogy miért megy hátra a kutyám mindig. Tartsatok velem, gyerünk! Először hát most pont nincs hátul, de ahogy kinyitom, egyből hátra szalad, hát most pont nincs hátul, úgyhogy megnézzük, hogy miért megy hátra. Na szóval, ugye itt a kutyám Mona, és hát ez a hátsó udvar. És ebbe a részbe, mármint az első részbe, nyomokat fogunk gyűjteni, hogy miért jön ide a kutyám. Én 3 részre terveztem ezt a sorozatot, de szerintem lehet akármennyi rész tőlem. Na, itt van a kiskert, és hát igen, ez a kiskert. Itt vannak a növények, van itt, hát igazából minden. Nem tudom mi, paprika, azt hiszem paradicsom, és szintúgy nem tudom. Bármikor falatozhat a Mona, úgyhogy hát, ja. Először másszunk fel a fára, bár kamerával nem tudom, hogy mennyire jó ötlet, és igazából ez addig fog menni ez a videó, amíg bírja a telefonom, mert most 15 töltségem van. Úgyhogy, hát, hamarosan találkozunk. Mondom, hamarosan találkozunk. Nézzük meg, hogy miket találtunk. Bőséges kaja, 1. Csönd, 2. Hát és egy labda, 3. És 4. Egy kukkoló szoba. Ja, és 5. Hát egy ilyen fával tetőzött terület. Hát 3 jó, és 2 rossz. Jók az arányok, de nézzetek rá. Hát bőség, gyerekek, bőség. Nem tudom, miért nem ezt választotta, de mindegy. Nem tudom, miért nem ezt választotta. Egyáltalán. Nem tudom, de komolyan nem tudom, miért ezt választotta. Közben megbotlok ebben. Na, tehát, hát igazából ennyi is lett volna ez a videó. Jegyezzétek meg én is megjelem, hogy bőséges kaja, csönd, és hát egy kukkolószoba és fák. Ti is jegyezzétek meg. Na, sziasztok!